Fogd videó, rendes videó. Mi? Rendes videó. Sziasztok! Én már veszem. Ó, várjál, Rendes videót lehallom közültőt. nem megcsinálom most. Elvileg nekem is megy. Majd bics. Elvileg már rendesen megy. Na. Remélem, bazd meg, mert ha nem... De... Mi? Remélem rendesen megy, nem megy, bazd meg. Akkor így jártak. Így jártam, ez van. Na. Köszöntünk már amúgy? Hát remélem, geci. Szerintem nem. Na mindegy. Láttam, megnéztem YouTube csatornámon, hogy többen kedveltétek már ezt a egy nap velem, azt közben ez csak egy óra. Többen lájkoltátok, úgyhogy most csinálunk egyet. És akkor jó hosszú lesz az út. Ez azt hiszem 4 óra minimum. Egy kilométer. Ja, nagyjából annyi. Tényleg én nem ezért csinálni, hogy egy nap velem. Ha kijövünk ma. Mi? Kijövünk ma délután. Ja. Összevágjuk ezt a videót, megmondjuk a végén, megmondjuk, hogy mindjárt jövünk, a eszgét csettintünk egyet, és a második is úgy indulna, hogy csettintünk egyet. Azt hittem másik, nem. Csak most kell. De én nevetnék felvenni a videóra. Én is. Ahogy itt mindig vannak galambok, azt el vannak kerítve. Régen mindig volt a háló. De ez vad galamb, te bolond. Látod, ott van a posta? Jaj, pokiztam. Jaj. Puki. Tényleg beleugrunk a videók közben az évbe, bokolba? Ó, jó ötlet. Csak az a baj, várjál, vizes minden. Másért az esőt ennek. Meg kell nézni. Várjál, megy a videó? Szerinted? Anyád! Érdekes! Nézd már, geci! Porcelány. Ez mi? Porcelány. Váradi. Várda, te fasz. Ja. Nem biztos valami. Jó, menjünk tovább. Most, itt van a többi darabja. Levetsz fel. Andít a tele. Mi a fölötte? Meglátja ezt azért, YouTube-on azt Ja. Személyi jogokat sértünk. igen. Gyerekek, ne utánozzatok! Nagyon vagyunk. Jaj. He. Jaj. Szállító, 1, 2, 3. Testesül. Testesült gonosz! Várjál, én is oda szaladok. Közelítést visszaveszünk. Nekem 3 perc 22. Nem bírtuk elkapni a megtestesült gonoszt. Amint elszállított. Visszavettük. Busz! Alul nézek? Ez nagyon jó volt. Nagyon jó volt. Nem jó volt, gyerekek, nagyon jó volt. Szállító még ott tart. Rá is közelítek. A szállító. Szállító 1, 2, 3, 4. Kicsoda csak látni, de... Anyádot. Nem állt le a videó. Jó, nem. Ami nem is érdekel. Jaj. Nem, hogy SD kártyára ment, mert így nem menti. Maradj egy csombe. Érdekes. Igen. Látjátok? Érdekes volt. Kirúgom azt a fát. Bum! Ja, de vannak itt. Van egy ötletem. Csináljuk azt, Anya. hogy... Érdekes. Látva jó jegy. Ó. MÁV start. Minden, de amúgy minden koszt összeszedünk. 60 tura. 30 családi kedvezmény egy útra. Minden nem érdekel. Fúj. Biztos kitöröltek, aki... Dogoly. Biztos a fenekét kitörölte. Azt fogjuk csinálni, hogy valahol nem állítottam meg a videót. Az állított? Nem, de hogy állítottam. Becsöngetünk valahol, és elszaladunk. Én nem csinálom meg, ha akarok ezt föltenni YouTube-ra. Ja, hát én földeszek. Én fölfogok. Fölött alatt nem jöttünk. Az rossz gyerek.
Mondjuk a jó gyerek. Hát, egy pár hónapja. Ide szoktunk beleugrálni. Ide szoktunk, igen, pár hónapja itt ugráltunk. Csak barátunkkal. és földagad a kezünk. Amúgy. Nekem Bár. mindig földagad, és viszket nem. Itt látjátok, ezt mit csináltuk amúgy? Kis Hát lyukat így oda, igen. kicsit. Igen. Csak amúgy ott van egy beton mögötte. Azt a kis lyukat, és ott valahol, ott most ponultatom, ott beton van, oda beugrunk. Ő is, Viktor is bebaszta a fejét, meg én is. Meg egy barátjunk is. De az bele... Jó barátjunk. Igen, rám mondjuk a nevét, mert nem akar benne lenni a videóban. Igen. Meg az oszlop, Meg az emlékszel? oszlopról onnan, igen, mindjárt ráközelítek. Az oszlopra fölmásztunk, és blum, Oda és oda be. beleugráltunk. Oda. Az 5-ről azt hiszem. Onnan már nem rázott el. Hát igen, az a baj, az És a jött tesóm, és kérdez, és megyek haza, annyi. Hogy voltál? Én sétáltam. Azt mondja, hogy de hol? Jaj. Belesett. Jaj. Gyere már, ki jön anyád. Jaj. Anyádat felveszed? Szemjogot nem sértünk. De már sértettünk. De nem baj, az nem az anyámé. Kiszedték a izét. A kosz, meg a nádat, emlékszel? Figyelj, Tele volt. ez kacsáúztattál. Ott venni tecskau, meg tudtok. Az a lényeg, Így hogy szoktam fürödni éjszaka. itt ott egy szementes zacskó. De gyere, menjünk tovább. Mondjuk ez nem lesz egy hosszú videó, mert talán 5 perc telt el. Nekem már 6. 6. Akkor neked is. Nem 7. Nekem 7. Most pontosan 7. De az a lényeg, hogy elteltem a 7 perc a Twitch videóból, és most azt fogjuk csinálni, hazamegyünk szépen, míg Viktor is szerintem hazafelé is videózik. Stop. Elmegy velünk. Na, megy tovább a videón. Az a lényeg az lesz, hogy most Viktor szerintem hazafele videózol hazafele? Meg Csak én is. azonban nagyon hosszú lesz a videó. Ha neki hosszú lesz, nem érdekel engem, hogy milyen hosszú lesz. Úgyis az lesz, hogy Fél óra, mire fölrakom, vagy 1 óra. úgyis még délután jövünk ki. Hát is levideózzuk. És az egybe fog. Figyelj meg, Szecskacsa. Te hülye vagy. Jó, már ülnek téged, nem érdekel. Jó, csak ő is ketten az. Én is űztem, meg Viktor is, csak mi nem. De ilyen én mixet. űztem, de már nincs volt a Hol biom. Hát mi már menő gyerekek vagyunk, na az a lényeg az lesz, hogy most ő is az, meg én is. Már itt vagyunk. Kijövünk délután, és ezt is Itt videózzuk. lakom, Ja, ebbe a igen. boltba. Igen. Mindenki itt lakik. Na, majd akkor csinálunk délután egy videót. Jó? Aha. Na, ki jössz akkor? Ki? Jó, kijövünk csak egy jó kis videót. A vonatnál. Azt azon, mert föl is rakom. Nem vonatnál. csinál peckét, fiam. Én is csak lesz 2 videót, mert... Na, én úgy, az lényeg, Na, Viktor akkor azt külön most fogja felrakni, kinyomom. én meg egybe. Kinyomom. Na, addig is sziasztok. Na, itt is vagyunk, elbúcsúztunk a barátoktól. Igazán nem köszönt el az érvényzőnktől. Jön a Suzuki, és el fog ütni. Pap! Ide van, kell a zsebben, nem mindig. Én is lehozok. De mi van? Kezem is le vagy. Mennyi videó van már eddig? 9 perc. 10 perc, hát. Max még egy. Majdnem egy óra, mire hazaérek. Na. Mindegy. Addig is 10 perces videó lesz, addig kinyomok egy pár percet. Na, visszatértünk 9:22, hát nagyon nem akarok sok videót tölteni, mert ha nem jó a netem, akkor ez van. Én is úgy látom, hogy napom, úgyhogy nagyon örülök neki. Jaj, de jó napokám, hazavigyom a házikóba, és benne tudjak ülni az ajtókába. Na, köszönöm, megnézted a videót. Lájkoljátok. Én videómaker voltam. Sziasztok!